Gábor vagyok, a Masterclass Facebook oldalán. Most azt láthatjátok, hogy a kolléga a színvakolatot hogyan hordja fel az alapfelületre. Mindig nagyon fontos, hogy tiszta szerszámmal dolgozzunk. Látjátok, hogy letakarítja a szerszámot. Egy idő után kiülhet rá a műgyantás rész, le kell takarítani néha a szerszámot, és így egyenletesen kell felhordani színvakolatot. Ez egy letelő mozdulat, kell hozzá gyakorlat, de azért elsajátítható. Ami viszont fontos, hogy alapvetően most ez egy kis felület, de nagy felületnél több embernek nagyon összehangoltan kell tudni dolgoznia, mert az egyik fázis, hogy felhordjuk, felhozzuk a színvakolatot a felületre, és gyakorlatilag egy 10-20 percen belül, ez attól függ, hogy minek az időjárási körülmények, a struktúrát ki kell dolgozni, ki kell gördíteni, ez mindig egy összehangolt, több emberes munka.